több szempontból is jelentős beruházás. Úgy gondolom, hogy egy olyan település életében is, mint Kisbucsa, de nem csak Kisbucsa számára, minden más kis település életében, ez egy fontos dolog, hogy könnyen megkézelíthető legyen, egy jó infrastruktúrával, vagy jó logisztikával rendelkezzen, hiszen akkor jönnek a vállalkozások is, akkor érzik a helyi lakosok is úgy, hogy igazából élük, értük és miattuk fejlődik a település. Úgyhogy egy ilyen beruházás is úgy gondolom, hogy ezt a célt kiválóan szolgálhatja. Bár egy messziről jött számára mindössze két soromból látható, de én mint egy falusi kistelepülésről származó, ha szabad így fogalmazni, politikus államtitkár, tudom azt, hogy a település életében egy ilyen beruházás ez milyen fontos lehet. Úgyhogy én nagyon azt szeretném, hogyha az a közlekedési fejlesztés ezt a várban is így folytatódna, nem csak itt Kisbucsában, azon amennyiben, hanem mindenhol az országban. A kormány ebben természetesen partner és az Európai Uniós forrásokkal, nemzeti forrásokkal pénzek rendelkezésre fognak állni, és azt kívántam a helyieknek is, hogy balesetmentesen tudják használni ezt a vasútjáratot, mert fontos.